Na, üdvözlök mindenkit! Ebben a videóban mutatni fogok még trükköket. 2 darab részpályán, amin az egyik az a Lost Temple lesz, a másik meg az Over and Under. Hát remélem sikerülni fog bánnom egyből az egészet, mert nem az elég kínos lesz, mert egyik legkönnyebb trükkök vannak ezen. Itt az egyik az, hogyha így nagyon kiállsz a szélére, de amikor jönnek a tüskék, akkor nem talál el. De ez amúgy nekem is néha szokott sikerülni. De viszont van itt egy olyan is, hogy így fel lehet oda ugrani. Na mindegy, ezt hagyjuk. Várjál, így. Na, itt vagyok. És itt végig lehet így fanolgatni. És itt így ezt se kell így végig csinálni. De viszont, hogyha itt vár valaki, le tudjon titeket boxolni, mert hogy 1v1-eztek, akkor csak így ide jöttök, aztán ide beugratok. És hát így akár nem is tud titeket leboxolni, de viszont könnyen meg is lehet őket előzni. Tehát erre fel is lehet ugrani. Gyere, jó. És onnan meg ide fel. De hogy ennek mi értelme van, azt nem tudom. Oda fel lehet ugrani, de viszont ez, hogyha ezt így mész, akkor ja. És akár innen oda fel is lehet ugrani. Na és itt van még egy, hogyha így jön egy szikla, így, ez nem sikerült. Na itt jön egy szikla, de Istenem, jön egy szikla, így elhasalsz, aztán át tudsz menni valahogy. Nem baj, láttátok mit akarok? Na, most jön az Over and Under. Ezt így gyorsba kiveszem. Na, itt az Over and Under pálya, ami nincs is olyan nagyon sok trükk. Pontosan csak egy darabban, amit én ismerek. Az egyik meg így desselgetek így össze-vissza. Mint egy partizunk. Jó Isten, verjen meg. Nem baj. De Istenem! Nem igaz, hogy ez a könnyű akadály ki fog rajta. Na, jó. Ami itt van, az, hogy ide fel lehet így ugrani. Aztán meg tovább lehet így menni vala. Na, ez mi volt? Nem, még. Itt így. Így. És így elég jól le tudjátok rövidíteni azt a pályát. És hát meg nem igazán, nem tudom, hogy ez trükke, de viszont az akartok, hogy itt vagytok a cél mögött, és ugye úgy, hogy izélitek őket, akkor
ugye labdával is fel lehet menni, hogy csak ide nekidesseltek, akkor is simán meg lehet azt oldani. Hogy bejussatok elvileg valahogy a célba. Ennyi lett volna a videó, köszönöm, hogy itt voltatok. Ciao.